Sziasztok, sziasztok! Hát csak visszajöttünk egy kis deccáldal. Sziasztok, sziasztok! Öli hát csak visszajöttünk egy kis deccáldal. Sziasztok! Öli a CESZ játék, úgyhogy úgy is kell hozzáállni egyelőre. Személyesen a tavalyi évben nagyon nagy szerencsém volt, mert bekerültem a zárt alfa tesztelésbe, utána a nyílt alfába, a zárt bétába is, és a pedig eléggé kevés embert engedtek be a zárt alfa verzióba, és de tényleg ilyen pár 10-20 ember, így kb. Ahogy így elnéztem, és nincsen slottunk, üres slottunk, ha ezt írja, akkor szétszedjük, és akkor így vissza kell, majd az jó lesz nekünk. És tudjátok, bekerültem, és akkor ismertem meg ezt a játékot. Még tavaly, amikor mondom, zárt alfában voltam benne, akkor ugye ezt nem lehetett senkinek ugye mondani, tehát nem úgy mondani lehetett, csak rokán okitoki, csak nem lehetett ugye live-ozni. Természetesen zárt alfát nem lehet, tudjátok. És akkor egy kicsi, akkor nagyon nagy tetszett a játék, sok órát eltöltöttem benne. Most viszont újítgatják, mindig tesznek bele valami újabb feature-t, és újabb felújított loot szituációkat, például ez a blokkánovak, okitok is. Érdekes, hogy benne van, mert eddig ilyen nem volt benne, de tényleg régen játszottam már vele. Egyébként kipróbáltam már tehát Varánusszal, azt hiszem decemberben, igen, decemberben voltunk, és Veri, és decemberben voltunk, hogy éltek itt, a Dead játékban. Ez egy multiplayer játék egyébként. Most jelenleg egy önszerven vagyok, ami 40 fős és 14-en vagyunk. 14-ek vagyunk most benne. És plusz még az AI. Akik ilyen csak ott vannak a szeren. Tehát vigyázni kell velük, nem úgy van az, csak úgy, hogy na, bejössz, azt akkor azért találkozol, akkor nem kell félni, dehogy nem, ugyanúgy. Ez kettő szlatos. Felsőt kéne találnunk, jelen találnunk body armort, meg még egy hátizsákot is. Nincs hely az inventory-ba. Igazából ez a balta, amúgy nekem nem kell. Ezt ki lehet innen venni, vagy ezt a kést. Innen. De ennek a helyére meg nem lehet betenni, szóval. Ezt visszateszem. Ezt kidobom egyelőre, ezt felveszem. Big shot, meg is iszok. Megisszuk. Nézzük, hogy milyen animáció került hozzá. Hangja is van most már neki. Ehhez mondjuk jó lenne töltény, 1270-es, ez hanyos. 45-ös, ez pont nem ehhez való. Igen, amúgy ez egy kicsit olyan DZ-s is, jól látjátok. Ebben van minden.
Kettő töltény van a fegyverben, meg jól látom, még kettő van nálunk. Tehát összesen 4 töltény van ebbe. És azért lenne jó srácok találni. Hátizsákot kellene találnunk, body armort, meg felsőt is, hogy be tudjuk tenni, legyen slottunk, inventory-ink, mert alig van. Van egy nadrág rajtunk, van 2 slot, semmi, semmiség, az semmiség. Sajnos az semmiség, el kell, hogy mondjam, szomorítani mindenkit, de ez egyelőre ez semmiség egyelőre. Electronic komponens is jó lenne egyébként. Ez jó, ez a fegyver nagyon. Új fegyver. Be is teszem a... Nézzétek. Eljött balt helyett, mert hát minek is. És ezt eljött pedig ezt a töltét. Remélem, hogy ebben pont bealó. Nem hiába van itt téve. Nagyon remélem. Így van, és 4 töltényen fér bele, és 19 töltény van belőle. Látjátok? Érdemes volt akkor ide feljönni ennyiből. Mondjuk ön, tudjátok milyen kinézete van? Légpuska. Tehát tényleg, nem tudom, lőttetek-e már légpuskával? Én lőttem. Jártam lövészetre is egyébként, annyira tetszettek a fegyverek. És képzeljétek el, amikor jártam lövészetre lőni, tanulni, akkor légpuskával lőttünk nagyon sokat. És nagyon jó, élvezetes volt. Utána az erdőbe is kimentünk, és akkor ilyen vaddisznó alakú, ilyen céltáblára mozgóra is, meg mozgás nélkülre is kellett lőni, az is nagyon szuper volt egyébként, nagyon élvezetes volt, és szórakoztató. Utána pedig lehetett rendesen kipróbálni az éles fegyvert is. Utána már éles fegyverre lőttünk, adtak hozzá lőszereket, minden nagy páncélszekrényben, minden, de az is bizonyos keretek között, ugye ott felügyelővel, a lövészetnek a vezélyével ugye, és rendes töltényen lőttünk utána. Most azt nem mondtam meg milyen fegyverrel, de hát nem LMG-vel, tehát arra nem kell mondani. Egyébként ez pont nekünk való, ez. Úgyhogy ez furcsánom is, hogy ezt nem lehet felvenni, mert ez a tatyó, ez kellene nekünk pont. Ide. Ez a backpack. Pont ez például ez a kicsi backpack. Ez például vagy bug, hogy nem tudom felvenni, vagy csak direkt ide van téve, hogy haha, van ilyenünk is van, haha. De nem tudod felvenni. 1270-es, 1270. Na. Hány szólt az? 2. Nézd csak. Ezt a jackit viszont fel tudom venni, és már is van 2 slotom. Ennyiben jó. Van még piszta is, TTK. És akkor ide a kés helyére remélem tudom tenni. Yes! Ez az. Na, alakul. Alakul, alakul. Annyi ugye, hogy tudjátok, hogy mit a tézébe is, hogyha itt megölnek, akkor elvesztek mindent. Tehát a lootomat, az összes lootomat. És akkor ki tudnak lootolni, vagy ha én megölök valami playert, akkor mindenhez fordítva is. Igaz. Szítsak meg. Medikament. Ebből tudunk majd ilyen gyógyszereket, gondolom magunknak, ilyen healinget, vagy adrenalin boostot, vagy valamit dobni. De nagyon jó.
Ja, úgy csinálom, meg amúgy is ezek a túlélő ilyen survivor játékok mindig is érdekeltek egyébként, és ez például a pont az. Mondjuk ami egyelőre, amúgy ezeket el lehetne vinni, és akkor tudjátok itt a szép ponton, majd leutatom, itt ez, ezek a zöld részeket, el lehet adni ezeket. Tudjátok? És akkor abból lesz money, abból lehet ott vásárolgatni cuccmokokat. Hátiságot is, meg ilyeneket, tehát most azt nem tudom mennyi egy ilyen drill, például, de például hely már nincsen nekünk ugye erre. De viszont ha kipakolok egy és tölti, nem tudok kipakolni, úgyhogy ezt kidobom. Szerintem ez többet ér, ha esetleg úgy gondolnánk, hogy ide felülre, ide felmennénk. Be is jelölöm. Várjál. Melyikkel kell kijelölni? Drag. Azt írja, hogy ezzel. Aha, shift. Oké, megvan. 2 kilométerre van. Jó messze van, srácok. Jó! Hát most van egy kis baj. Most van egy kis baj. Nem nagy. Nem nagy. Nézd! Ennyi. Végül is ennyi. Baj! Ne tartsél meg! És még jön egy. Ez az is, még van egy. Ó, egyszerre. Töltsed csak. Nincsen tölték benne. Megpukkasztottuk őket, mi? Mi? Izgalmas volt. Jöttek ránk, mi? Mennyien voltak. Mi álmetes. Álmetes, hogy ránk támadtak. Hát ez a profizmus. Ez a profizmus. Amit itt láttok, pontosan. Csak 2 slotos. 2 slotos. Equip. Nem az, hogy equip, hanem... Ebben mi van például? 18-as, hát erre pont nincs szükségünk, oké, a másik hulla. 4 slotos, hop-hop. Már veszek is fel, srácok. Már veszek, cseréljük is lefele az. A terem búráját, mi? Mit gondoltak ezek? 4 slotos ez is mi? Meg 2-es csak. Itt ez? 12-70-es olyan kell nekünk? Ja, ilyen kell nekünk, srácok. Ne bolondozzunk. 2 slotos. Na, ezek megkapták még. Igaz? 2 slotos, 4 slotos. Hogy megkaptuk? Hogy megadtuk meg? Már nézzétek már. Most tudták, hogy hol vannak ilyen rendezvényen hirtelen. Ó, 4 slotos, nézd csak. Új, bizony. Hová dobja ilyenkor a egzetetőt? Fel is ragot. Ezt is kirabjuk. Hová dobta, itt van. Ezt ugye kötszer. Jó lesz a kötszer, az kell. Tudjátok.
Oké, ezt is lepakoltuk, ezt is lepakoltuk. Ó, ezt a driat. Ezt elvisszük még, srácok. Ezt a töltényt is. Nem azt. Akkor drop, és akkor így. Azért így már van egy 4 szatos farmer jackint, egy 4 szatos farmer lagunk, nem? Na. Ciao, Laci, ciao. Nem, most milyen jó már. Az L2 helyett csak jobban 4 szatos. Tök minden elfér majd. Tomato soup. Azt amúgy szeretem így élőbe is. Na, megvolt az első tömeg. Kivégzésünk. Ez csak, most figyelnek. Még többen vannak. Ez a baj. Sokan. Túl sokan vannak megint. Túl sokan vannak, ez a gond. Már megint. 4-en jöttek az előbb is egyébként. Mint a legyek, úgy jönnek. Hol lehet? Itt hallom egyébként. Lehet, hogy azt várja, hogy ezért kimenjek. Hú, basszus is, nem volt megtöltve. Hoppa, kapta a headshotot. Na ez az. Megkapták ezek is. Mennyien vannak itt, te nézd már. Jösszok még? Többen? Kapni akarnak még? Vigyük már meg ezt a tomatos szopot. Vagy egyik meg. Mi is jó. Paradicsomleves. Szfincsi. Healinget feltornázzuk. Na, hol vannak az újabb izé? Hulláink. Nézd csak oda. Backpackünk is van most már. Ó, még hozzá 5 slottos. Ez nagyon szuper. Hozzák itt nekünk a jobbnál jobb izé cuccmokokat, amikre szükségünk van. Jó. Itt van még olyan, akit nem néztünk meg. Ezt visszük. Arról meg mert a nadrágot is lerántottuk. Nem csak izé fegyver nélkül, nem menjünk már ki, mert lehet, hogy még mindig vannak. Hát ez már 7-8. Ez nagyobb hátizsák, ez. Nézd már. Rögtön mennyi helyünk van. Nem hiszed el? Így már biztonságosabb. Ott amúgy olyan, mint ott figyelne valaki. Olyaj, menjünk be egy kicsit ebbe a házba. Durva. Durva dolgok történnek itt egyébként. Jól ránk törtek. Tehát... ez van. Nem bírnak velünk. De megijedtem ettől a ruhás szekrénytől most hirtelen. Nem bírnak velünk. Pisztolyt eltettük. Ezeket majd szépen el tudjuk adni. Mondjuk egy body armort azért elviselnék. Kis body armort. Szájslatos. 2. Kis body armort elviselnék amúgy magamnak. Vigyünk egy kis kötelet is. Elviselnék azért. Nem lenne rossz. Hop-hop! Itt várnak már megint. Öcsém, hogy mennyien vannak terve most komolyan. Nézd meg, mennyien vannak már megint. Ász, igen. Nézd meg. Lőjük őket lefele. És csak jönnek. Van még szerintetek?
slot. Ezt kötözgessük magunkat amúgy befele. Mert már 12. vagy 13. enemy, aki ilyen közel jött hozzánk. Jaj, elég nagyon jönnek ezek, nagyon jönnek. Nagyon ránk álltak. Meg ugye innen el is fogunk menni, nem sokára, mert ugye visszajönnek a lootjaikért. Ha csak nem ajuk voltak. Ezt akkor nekünk kampec, tudjátok, tényleg meg letámadnak minket, hogy ha már nem biztos, mert értik is. Magasan nyerjük az összeset. Összes küzdelmet. Ú, hozott nekünk egy frankó skorpiót. Pisztoly helyett el lehet? Nem lehet. Ez az. Body armor is van. Köszönjük szépen. Hoztak ide mindenféle jóságos dolgokat. Nézd meg. És nem rendesek most komolyan? Nem rendesek, mondjátok már meg. Jó. Body armor is van, minden van szinte már. Vodkát is elvisszük. Meg a pisztolyt azt visszatesszük a helyére. Na, van egy skorpiónk, van egy pisztolyunk. Meg van egy Marksman töltényes, 56x45-ös, azért olyan külön. Itt van minden, és ez méghozzá a közepesen nagy assault backpack. Tehát 9 férőhelyes, elég nagy. Body armor 6 slotos, 4. Na, tessék. Cigit is viszünk, nem tudom mennyire lehet majd eladni a save pointon, de majd kiderül. Nagyon jó, nagyon jó. Nagyon jól kezdődik, tehát ezt adom nagyon. Csak menjünk innen, mert amúgy ez egy... Nézzétek meg. Ezt megnéztük már? Meg hát. Azért elviszük ezt a pisztolyt, mert eladjuk. Ezt felvesszük magunkra. Ezt is megnézzük, még ezt a pisztolyt elvisszük meg eladni töltényeket, oké. Tudom, már nem fél, akkor tesszük ide. Jó van. 116 töltényünk van a Scorpióba. Az jó, nem? Mondjuk 58 healünk van. Aha. Az viszont nem jó. Úgyhogy, várjatok, ne itt healjünk, mert ide nagyon jönnek. Ez egy ilyen kulcs rész. Része a területnek, úgy látszik nagyon. Nagyon sokan rongyoltak be ránk, úgyhogy szerintem ide most eljövök egy kicsit feljebb, és akkor gyorsan híleljünk. Még, mert 58 hílünk még egyelőre. Cargo drop. Oké. Hogy lehet a 59. Ha mehetne azért ennek feljebb is. Mert nem megy feljebb, akkor ennyire lehet a Celeste Mariambert kitett venni, vagy gyógyszereket. Szerintem akkor igen. Stack all. És ezt így nem is lehet akkor bevenni is ezt. Craftolni valamit. Medicint. Aha, tudunk. Nézzük, sterilizál. Vodkát meg izét, ragot.
így össze kraftoljuk magunknak. Hát, ha a 60-nál is feljebb tudjuk tuningolni az életünket, jó lenne. Jó lenne. Próbáljuk meg. Hogy, mert ugye gyógyszer az még messze van. 2 kilométerre van a save point. Aha, kicsit feljebb ment egyel kettővel. 3, aha, megy feljebb szépen. Ez kellett ez a lökés. Stabilizáljuk a sebeinket. Ez az. 70. Aha, szépen megy feljebb. Na, ez jó ötlet volt kraftolni. Nagyon jó ötlet volt. Na, ennek most nagyon örülök tényleg. Oké, meg vagyunk az összessel. Így már egy kicsit biztonságosabb, srácok. Nem annyira nagyon. Így is még oda vagy. Meg ki lehetsz teljesen stressztől, de... De nyugi van. Ránk jöttek a házokba. 14-en. De hol vannak most? Földön fekszenek mind. Itt legszívesebben mondjuk én a... Ezzel a Marsmannál mennék. Mert... Messzire tudjátok, jobban lehet lőni vele. De viszont... Annyira nyílt világban vagyunk. Annyira ki vagyunk téve. Mondjuk, ha van egy sniperes valahol, tudjátok. És az mondjuk így meglátta minket, hogy itt sétálgatunk. Tehát ő... Van rá esély, találkozzunk. Hányan vagyunk most összesen? 3-as a ping a szerveren és 16 per 40-es. Hát 40 férőhelyből 16 player van, az nem kevés. Az nem kevés. Az nagyon nem kevés. Steam-en early access ez a game. Meg lehet nézni. Szoktak lenni a leárazások belőle, instant gaminget tudom ajánlani. Ott szaladtam úgy egy... Ott szaladt, nézd. Az player volt, tuti. Tuti, tuti. Nem biztos mondjuk, nem biztos, hogy tuti. De nincsen ilyen távcső, meg ilyen sem. Próbáljunk arra koncentrálni most. Hop hop. Nem baj. Próbáljunk arra koncentrálni most, hogy a szép pointba eljussunk. Mert tudjátok, amúgy az a nehéz még ezekben a játékokban, mint ez is. Open World Survivor gémekben. Hogy nem lehet tudni, hogy az enemy, aki most például rám lőtt, hogy azok hányan vannak? Mert ők lehetnek 3-an, 4-en, maximumot nem tudom hányan lehet összesen bejönni, de szerintem 3-an minimum, vagy 4-en is lehet. És most én nem fogok leállni egy, mondjuk egy 4 fős csapattal, ha bár az elején leálltam, 2x4 fős csapat jött, és győztesen kerültem ki belőle, de az volt egy olyan, van egy olyan megjegyzésem, hogy az lehetséges, hogy csak a nem playerek voltak, hanem just AI,
Úgyhogy lehet, hogy azért voltak olyan furák viselkedésük. Viszont itt is már lehetnek az utak mentén, ugye, mert ezek így, ez ilyen banditák, tehát az AI, és nem tudom, hogy a hátam mögött az, a playerek lőttek rám, vagy az AI, meg hogy mennyire követnek, tehát mennyire tudnak rád akadni, hogyha követni szeretne a player, nem a player, jó, a player lehet, hogy követ a világon végig is. De mondjuk az AI a mesterséges intelligencia játékba, tehát a gép irányította elemi, tehát az mennyire legit, hogy hány kilométeren keresztül követ, vagy csak van egy ilyen bizonyos zónája és azon belül marad. Tehát hogy minden mondjuk már nem jönne el, ha egy kilométerre elszaladtunk az előző háztal, ahol lőttek ránk. Amúgy már nem vagyunk messze a szép, hát viszonylag 2 kilométerhez képest még messze vagyunk. És 2 kilométerhez képest még már közel vagyunk, de egyébként elég messze vagyunk. 400 méter. Hát egy 2 cuccot, hogy eladok, ami nálam van. Sok pisztolyt, meg a lootot, amiket kilootoltam tőlük. Annak elég nagy hasznát fogom venni. És akkor megnézzük, hogy mi a kínálat. Nem tudom, hogy amúgy, hogy... mennyire követtek. Ez itt egy út, az útakkal vigyázzik el. Az út szélén jöhetnek ezek a banditák. Úgy a playerek is. Egy vasút átjáró. Mondjuk szívesen követném a vasutat, vasuti sínt. Itt lesz majd egy... Jó, az a 3-es, az félet. Mondom, hogy be lehetne menni. Hát igen, még itt vagyunk kitéve, nagy... nyílt terepnek, vigyázni kell nagyon. Főleg, hogy tényleg most egy 2-3 fős csapatban meglátna minket, hát nem tudom, hogy mi lenne. Játszottak egy fák nincsen a közelben, ami a gépbe tudok bújni. De megyünk a safe zone felé, szaladunk. Milyen hangok voltak. Hallottátok ti is? Ott vannak ilyen piros, ilyen... Mi a fal? Lehet, hogy ez a... Jaha, ez a határa. Oké. Okay. Most már safe zone-ban vagyunk. El is kell tenni a fegyvert, mutatja. El is teszem. Na, innentől akkor fegyvermentes vezetben léptünk. Hát megnézzük, gyertek velem. Nézzük meg együtt, hogy... Én is kíváncsi vagyok rám, mondom, mert az nem még tavaly volt zárt alfa ebben a játékban is, az, hogy azt megnéztem, akkor megtetszett, mert ugye open world, meg új játék. Igaz, itt Twitch-en nagyon felkapott lett, hype-olták is nagyon. Akkor most megint felkapott lett egy kicsit pár napja. Sokan játszanak vele, mint az Escape World Traukor, Tarkoval is, hogy ott van egy player ott szaladt. El, arrafelé.
De mindegy. Minket az nem érint, mert megyünk most eladni a cuccainkat. Meg hát itt lesznek is playerek természetesen, mert ugye ez a vendor helyiség. Tehát itt lehet eladni, megvenni cuccakat. Ez nem csoda, hogy itt, itt mondjuk lesznek playerek. És csak milyen jó. No, zdarjóve! Azt mondja, itt látható, hogy miket lehet eladni. Hát is zsákokat, pisztolyokat, ja, ezeket mind eladom. Nem droppolni akarom eladni. Elég kevésért veszi meg mondjuk 412-408. Nem sokat ér, nem sokat ad értük. Ez elég szomorú. Ja, storage pa, várjál már. Sell. Ja, ezt is eladom. Nem sokat az éltük. Pont az, nézzük meg, miket lehet itt most vásárolni. Nézzétek, gyertek, tartsatok oda. Nézzétek meg. Tehát végül is... Ez a Scorpio mondjuk 6000. És csak 1240-el veszi meg. Az azért durva, nem? Viszont van egy Scorpiónk, tehát mekkora királyság, és nem kellett 6000-en megvenni. Akkor lesz itt az AK-sú, az a kis AK, az MR5, az MP5, UMP45, AKSM, ez AK, az a nagy. Akkor itt van ez ZZH, shotgun, ezt kidobtuk, ugye az is nálunk volt, ez csak egy 1000-sér, akkor gondolom tőlem. Ez van nálunk, nézd csak. S85-ös, 6000 ez is. És ezt is megszereztük az elején az enemiktől. Úgyhogy itt 12000-el sporoltunk, úgymond eddig. Mozin az 30000, ú. Akkor van itt még ez a másik mozin, ez 50000, ú. Hát azért halljátok, vannak itt árak. Akkor kell egy flashlight is a lápákra. Flashlight, nézzétek csak. Nézd csak! Látod, már meg is vettem. Rá is teszem a Scorpióra. És este is lássunk. Hát el is ment a pénz 2500, na. Akkor itt ilyen skompok 15000, 20000, 30, 40000, Isten. Halljátok? Nagyon sok. Ó, itt egy másik player, Csapesszó. Ő is. Hát mondjuk azért ő se annyira van. Ó, még nézd meg ilyen néhány dolgot, hogy kidobott földre. Majd lehet, hogy felveszik, lehet, hogy nekünk akarja amúgy ide adni. Mert én is így csináltam. Meg így is fogom, hogyha nem kell, meg feleslegben van, és akkor látom, hogy kezdőjátékos, akkor én is szoktam így segíteni. Na, nézzétek, érdemes volt a Driad felvenni, az 6000-et tudom eladni. Na, mit mondtam? Mondtam, hogy jó lesz. Moonshine-ot is eladjuk. Cigit, az is 400-ér. Ezt is eladjuk 500-ér. És akkor... Ja, iszik, az öngyűjtókat is eladjuk. Ja, mint a kettőt szépen úgy. És akkor már is van. 8000-ét. Azt mondja, a kajácskák, a kaják vannak itt, tehát azok. Azokat úgy is találunk majd. Thomas Hall. Fish, ó, az biztos finom lehet.
Hú, ez... Sima flashlight. Lighter. Electronics repair kit-et is lehet venni, látjátok? Na, 8400 pénzünk van. Ide visszajövünk még egy kicsit. Nézd már, hogy igen. Kidobálja a cuccokat. Mindent elad maga? Magától. Eladta a fegyvereit is. Lol. Mondjuk végül is mi is eladhatunk. Eladhatjuk még... Pedig mondjuk ezt nem adom el, mert ezzel ma nagyon sokat mentünk. Tehát ezt miért el, amit mi... Ezzel mentünk, te. És ez már csak azért sem adom el. Megvettem. Basszus. 5000 jel, ez hány slottos? 4. Hát jobban is néz ki. Álljatok el, elpukalom ide. Ezt felveszem. Ezt már nem tudom eladni. Tök fura. Ruhát nem lehet eladni. Nem is kellett volna igazából ez nekem. Mindegy. Hunter West. Ez 2005 is, ezt is lootoltam. Police West 25 000, 50 000 a legdrágább, az a South West. És ez a hátiság 25 000. És ezt is lootoltam. De rengeteget összelootoltam, ami így most nagyon-nagyon hasznos számunkra. Amúgy az érdemes volt megvenni szerintem. Jó lesz. Jobb, mint a Farm and Jackie, hát, tehát... Jó nagy hátizsák, fú. Sok lootnak. A Soul Helmet. Hát nem tudom, itt mennyire számít a helmet, ha van rajtad. Úgy nézesz ki, hogy tarkabba például. Tudod, ténylegesen megvéd. Érted? Pár tölténytől. Jaja. De kár, hogy ezt így nem lehet megnézni, hát az, hogy hány slottos. Azt még azért megoldhatták volna. Vagy mi akarnám ezt venni, akkor megnézhetném előre, hogy ez hány slottos. Érted? Ezek. Azért 25 000 már, mit tudom én, jó golyóálló is, de azért 10 slottot el tudnák képzelni 25 000 azért már. Érted? Hogy ez is hány slottos telefon backpack? 20. 20-nak kell lennie kb. Szerintem. Minimum. Azért, gondolj bele. Azért 25 000-et kiadsz. Azért ez nem mindegy. Most is hány slottos. Hát ezeket remélem majd azért, ez kis hiányosság. Egy kicsit így a játékon belül, ahogy elnézem srácok. Amelyen lazára veszik a figurát kicsit. Úgyhogy ezt kicsit így hiányolom benne. De hát figyelj, ez van. Ezt csinálják, majd kijavítják, reméljük. De kell tudnunk, hogy amit veszünk, a hány slottos. Nagyon fontos. Úgy sokan vannak. Látjátok, így lehet bejönni. Hello! És akkor így nézzük egymást. Barog, nagyon. Ezeken már van egy gym. Ez ilyen cuccumok. Nézzétek meg. Gyá. Hey man. Ezeken már van minden. No. Where is that guy who killed me? Ezen már van, ezt nézzétek. Nagy izé. Baromi nagy vest van rajta. Really killed you. Backpack az kicsi. You don't know where is the city, Jacob? Who?
Sir Jacob? Keresi aki megölte őt. He killed you? Ja. Yeah. Azt keresi, aki megölte. Well, I just killed him. I just killed him 5 minutes ago. I don't know. Oh, anything. Thank you, man. Can you give me the electronic electronic repair kit? Well, electronics repair kit at Kiara. Well, we sold it, but we buy another one for you. Go to. Thank you, man. Thank you. Go to my colleague there at the other shop. Milyen rendes? Vesz neki egy izi elektronik parcot. Hallod? És komolyan? Hát ez nagyon baró. Oh my god, thank you. De rendesek. Thank you. Nézzétek meg, mennyibe kerül az elektronik parc, figyeld. 25 ezer. Adtak neki 25 ezer. Azta. Oh, he's camping next to safe zone. Yes. Nagyon rendesek. Yes. Okay, thank you, bye. Nagyon rendesek. Wow. Komolyan ilyet még nem láttam egy játékba se. Tessék, jött a safe zone-ba a srác. Random. 25 ezerrel kérte az extra parcot. És akkor megvették neki. Most elmondjátok, és ez tényleg szél lehidalok. Erre lehet mondani, hogy van még remény. Emberi kedvesség. Az emberek közötti kedvesség. Az emberek közötti kommunikáció. Nézzétek meg. Random player jött. Megkérte rájuk őket. Megvették neki. Nagyon rendesek voltak. És tök normálisan kérdezte egy srác, hogy ki jött, hogy nem látták azt, aki megölte őt. Nagyon full rendesek. Pedig ugye nem full fel vannak írelődő, meg minden. Szóval nem ilyen nagy beképzeltség, meg ilyenek mennek. Azért ez közösségi építő rendesen. Na, úgyhogy ennyi live-ot gondoltam mára. Ez így pont jóval szerintem befejezés lesz. Nagyszerű komolyan. Teljesen jó jelzés volt ez. Rendesen jó jelzés volt ez, hogy így ilyet látni. Na, úgyhogy együtt gondoltam, és ha megvan nektek a Dead Side, akkor majd lehet közös live belőle, DC szerveren írjatok, és mindenképpen további szép napot nektek. És akkor ne felejtsétek el, hogy szombaton 4 órától Fortnite. Sziasztok!